Na ciao mindenkit, Lőrinc Gabi, üdvözöllek a videómban. Ez most egy grafikon elemzős videó lesz, méghozzá a kriptó Anuptól. Ő azt mondja, hogy még most ne vegyél bitcoint, mert még a piac lejjebb fog menni. Na most én azt mondom, hogy vegyél bitcoint. Ha lejjebb megy a piac, akkor is vegyél bitcoint. Ha feljebb megy a piac, akkor is vegyél bitcoint. Egészen $50,000. Addig vegyél bitcoint, utána szerintem már ne vegyél, mert azokra a magasságokra utána később szerintem vissza fog tesztelni a piac. Hogy így lesz-e, azt nem tudjuk. De a mostani videóban megnézzük a kriptó Anupnak az elemzését, és amit ki fogok egészíteni. Nagyon szuper az egész, több oldalról alátámasztja, és talán így is lesz, talán igaza is lesz, meglátjuk. Szóval, ha érdekel a téma, és van egy szabad negyed órád, akkor nézzük, hogy miről is van szó. So I think we are recording now. Welcome everyone and thank you so much for joining in. So today, as you can see, we are going to look at this price action of Bitcoin here in a bigger time frame, because we know, guys, we know in a Tehát egy szélesebb idősíkon megnézve a Bitcoint kitekintve felrajzolt egy nagyon szép grafikont. bigger time frame, the price of Bitcoin has just started this capitulation phase. Why? Because we have seen in the past price action. Tehát elkezdődött egy összeomlási szakasz a Bitcoin életében. And I've been very clear with you also about this scenario. Whenever this RSI line in a monthly time frame has dropped below 50 level, and at the same time this willing percentage are also below -80. After that, we have seen more of a range bound, also called. Tehát visszanézve 2014-et, ez az RSI indikátor, amikor ez beszakadt 50% alá, meg most hozott egy Williams százalék indikátort, amikor is az egyszerre bement -80% alá. Amikor ez a kettő indikátor együtt ezt mutatja, akkor jött el ez az összeomlási fázis a Bitcoin életébe, amikor 2014-et látjuk itt. Capitulation phase, and only after this RSI line jumping above 50 level, and at the same time this willing percentage are above -80, that has indicated this capitulation phase has ended, and now we could be starting this new. Amikor ez a két indikátor, az RSI 50 felé ment, és ez a Williams százalék indikátor 80 felé ment, akkor következik egy újabb emelkedési szakasz, amit itt reprezentál. Még annyit hozzátennék, hogy az Anup majdnem minden videójában valami új indikátort bemutat, ami alapján, ami szuper, és sokat lehet tanulni tőle. New marker phase. Here, a very similar scenario when the price of Bitcoin was showing this downward movement. We entered this capitulation phase, which lasted almost like 182 days. Here, 2018-ban ez a kapitulációs fázis, amikor itt leestünk, innentől számolva, amikor ténylegesen beszakadt a piac, 182 napig tartott ez a fázis, amikor is újra megkezdődött az emelkedés. this capitulation phase lasted 274 days, and when we broke out of this, Ami 2014-ben 274 napig tartott. Ma 3-4 évig. 50 line, I mean this RSI line in a monthly went above 50, and at the same time this willing percentage are above -80. After Ugyanazt mondja, tehát amikor lement az RSI indikátor 50 alá, a Williams százalék -80, ugyanez volt, mint 2014-ben, és akkor várható emelkedés, mikor ez a kettő majd ugyanúgy felfelé ezeket meglépi. that we saw a very nice price movement. This might look smaller movement, but if you look at this, you can see it's almost like around 190 to 185%. Here 185-192%-os emelkedés történt, amikor az indikátorok ezt jelezték előre, és átlépték ezt az emelkedési szakaszt. Tehát durván majdnem a Bitcoin ára megduplázódott. right, we have just started this capitulation phase. I mean, the RSI line has just started appearing below 50 level, and at the same time this willing percentage are around -80. So Most ebben a szakaszban vagyunk, hogy az RSI bement 50 alá, a Williams százalék -80 alá, és elkezdődött ez a kapitulációs fázis, amiben most jelenleg a Bitcoin tartózkodik.
When are we expecting an actual movement to happen? Only when this area is aligned, right? After this capitulation phase starts again above 50 level, and at the same time we also want the confirmation from this Williams percentage error. So when this Williams percentage error appears above -80 and at the same time area is aligned in a monthly time frame above 50, then only we are aware. Tehát amikor az a két indikátor, amiről beszéltünk, hogy ez meglépi az 50-et, ez pedig a -80 felé jön, egyedül akkor várható majd a piacnak egy fordulása, hogy emelkedés történjen. That this capitulation phase has ended and we could be slowly starting this new market phase. So for Így van, tehát akkor vége van ennek a csökkenő szakasznak, és szépen lassan elkezdhetünk emelkedni, amikor az indikátoraink is ezt mutatják. the medium short term, I don't want to speculate in price action, but for the upcoming days or upcoming month, we have to expect more of a range bound type of scenario, guys. Even a pullback, right? Even a pullback before we show an actual movement here in this manner. So that's why we have to be very clear, because the price of Bitcoin could be showing more of a range bound, also a pullback, right? And then only starting this new market phase. The reason Ebben a szakaszban, amikor elkezdődik ez az összeomlási fázis, akkor általában még lejjebb szoktunk menni, miután egy idő után, amikor helyre állt a piac, akkor mehetünk felfelé. Tehát innen valószínű, hogy még lejjebb is fogunk menni. why we are expecting some sort of a pullback to happen is because if you are aware, we have talked about this. Most váltott egy másik indikátorokra, ez most a mozgó átlagok alapján mutatja meg ugyanezt ezt a beesést. Scenario plenty of time in my video. Whenever the price of Bitcoin, Amiről már nagyon sok videót készített erről az 50-es meg a 200-as mozgó átlagról, és itt ugye visszanézve, az 50-es után mindig a 200-ast érintette a Bitcoin árfolyama. has broken the support from this 50 weekly, we have always got gravitated towards this 200 weekly moving average. Same scenario has unfolded again and again as soon as the price broke out of this 50 weekly moving average. So in our case, since we have also left the support from this 50 weekly moving average, which not just only was holding the price but also rejected the price when we were trying to break above it, and after that we saw this price retracement. So that's why according. Tehát amikor az 50-es mozgó átlagot elvesztette a piac, utána még volt egy próbálkozás itt januárban, amikor is megütöttük az 50-es mozgót alulról, de már ellenállás volt, elutasította a piac, és az ár szépen elkezdett lefelé menni, és ennek az lesz a vége, hogy a 200-ashoz megyünk le. According to this example also, in the past price action, whenever we have lost the support from this 50, we got gravitated towards the 200 weekly moving average. So that's why we are also expecting this downward price movement to end after reaching around this 200 weekly moving average. So Tehát emelkedés akkor lehet majd várható, amikor ezt a 200-as mozgót megérintettük. Addig nem. that's why here in a monthly I was showing you more of a range bound and even a pullback, right? And this pullback, if it's going to happen, then you can see, guys, we could be, right? We could be lining around this 200 weekly moving average. Most ezt a 2014-es piaci mozgást, ami volt, most itt nincs rajta, mert a grafikonról lemaradt, ott van az elején, az előbb lehetett látni, nem akarom visszatekerni. Itt az látszik, hogy most ebben a szakaszban vagyunk, és még innen lejjebb várható a szakasz, amikor is majd a 200-as mozgó itt ezt át fogja keresztezni. Valószínűleg az lesz a piacnak az alja. 200 weekly moving average, and only after that starting this new market phase for Bitcoin. Kizárólag a 200-as mozgó megérintése után jöhet emelkedés. And beside this, guys, what I also want to include into this video is this bear flag, which we have also already talked in my video. According to the bear flag, if we look at this price action, let me show you here. If you monitor the price movement of Bitcoin here in a weekly time frame and simply add this rising trend line, because according Most ugyanezt az állítását ezzel a medvezászlóval támasztja alá. to this rising trend line, in a downtrend, you can see the lower line was an extremely important line of support, upper line was a strong line of resistance, and now if you Tehát amit januártól ment áprilisig ez a medvezászló, a felső ez mindig ellenállás volt, az alsó mindig támasz volt, amíg le nem buktunk. follow this price movement here to the downside, then you can see, guys, we could be getting gravitated towards this 200. Tökéletes. A árfolyam legtetejétől nézve, lehúzva ide a medvezászlónak az aljáig, utána ezt
Átvetítve innen az ellenállástól ez a medvezászlónak a legalja, ami várható, amennyit csökkent, utána még annyi csökken, és pontosan ezt a 200-ast jelzi előre, hogy ott lesz az alja. Weekly moving average before an actual accumulation phase and only after that a new marker phase. So that's why according to this bear flag, according to this moving averages, according to this accumulation or so-called. Tehát a medvezászló, a mozgó átlagok és az indikátorok alapján Capitulation phase, we are expecting more of price retracement towards this. Tehát még árcsökkenés várható a 200-as mozgó irányába. Moving average. Igen, a 200-as heti mozgó irányába, ami jelenleg $21,957. Beside this, what I also want to include today is this S&P 500 chart, because we are aware Most ugye a bitcoint összehasonlítja az S&P-vel. crypto is still very much correlated with traditional market. I want to show you. És azt lehet meglátni, hogy a tradíció, tehát a hagyományos tőzsde és a bitcoin között borzasztó nagy a hasonlóság. Gyakorlatilag együtt mozog mind a kettő. One thing, this S&P 500 is pointing out maybe the bottom might not be in yet. És az S&P 500 grafikonja alapján is azt mondja, hogy még nincs meg az alja. Why? Because if you take this movement from this swing high till this swing low, S&P 500 has dropped almost like around 21%. Mert ugye még csak 21%-ot csökkent az S&P, és ez még nagyon kevés. Here, from 2020, the Black Swan event, 35%. 2020-ban 35%-os csökkenés. Another one in 2007-2008, you can see 57% or this. 2008-ban 57%-os csökkenés. Dot-com bubble, Dot-com lufi kidurranásakor. 51%. So in average, the drop has always been around 40, 35 at that range. And right now, Tehát az átlagos csökkenések ilyen 35-40%-ot lehet mondani, és ehelyett még most csak 21%-nál vagyunk, ami nagyon-nagyon kevés a múltbeli csökkenésekhez képest, hogy az S&P 500 is megtalálja az aljat. correction what we are witnessing is only 21%. It could drop around this 35% before again showing any sort of a Ő azt mondja, hogy egy 35%-os emelkedés az dukálna, miután elkezdhet újra emelkedni az S&P 500. impulsive movement. Why? Because we are aware inflation is the biggest problem what we are facing. Hogy tudatában kell lennünk azzal, hogy a infláció jelenleg a legnagyobb probléma a világon. Right now, because the CPI index, if you look at this, the consumer price index accelerated 8.3% in April, more than 8.1 estimated and near the highest level in more than 40 years. A fogyasztói árindex, az infláció 8,3%-ra csökkent, illetve 8,3%-ra kúszott fel áprilisban, annak ellenére, hogy 8,1%-ra becsülték, és ez a legnagyobb inflációs ráta az elmúlt 40 év alatt. Years. Keep this in mind. Again, what happened after that? Fed raises rate 0.5 percentage point. So the Federal Reserve increased its benchmark interest rate by 0.5 percentage point in line with the market expectations. And you know what, guys? They are also, in addition, the central bank outline a program in which it eventually will reduce its bond holding by 95. Tehát már a Fed is belenyúlt, ez az USA-nak a központi bankja, és elkezdte a kamatokat emelni. Billion a month. And this 0.5 percentage raise was the largest since 2000. And this is also showing us or flashing us now the Fed is going very hawkish. Hawkish Fed will actually impact the market, because we know, guys, if the És a Fednek a kamatemelése, ez kihat az egész piaci helyzetre. Fed, right, if the Fed is going to be dovish, the inflation might not be in control. So they are bound to. És egyszerűen az látszik, hogy az inflációt nem tudják ellenőrzés alatt tartani.
to hike up the interest rate so that the CPI index could go lower and people living in a lower wages could afford this normal standard. So that's why Fed is being hawkish. És egyszerűen arra vannak szorul, hogy emeljék a kamatokat, mert megpróbálják az inflációt valahogy redukálni, és minden lehetséges dolgot bevetnek, amit tudnak. Right, we can see because since 1981, if we look at this interest rate high, clearly heading to the downside, and 1981-től kezdve, ha megnézzük ezt a kamatrátát, folyamatosan csökkentek a kamatok. when we came across this area where we were almost like around at 0%, right, interest rate, 2020. december 20, tehát 2020, 21, 22, tehát az utóbbi 2 évben gyakorlatilag 0% volt a kamat a Fednek. 0%. now this wave has just started. So if we look at this, És ez a hullám ott elkezdett emelkedni, hogy elkezdték a kamatot emelgetni. the bottom was in and slowly we could be seeing some more interest rate hike coming in the upcoming months. So this is És ott valószínűleg megtalálta az aljat, és onnan most elkezd emelkedni az elkövetkezendő hónapokban a kamat. also indicating that we might not be at the bottom here according to this Shiller PE ratio. És ez indikálja, hogy még nem találta meg az S&P 500 az aljat. S&P 500 Shiller PE ratio because Ez egy másik indikátor, ez a Shiller PE ratio. according to this S&P 500 Shiller PE ratio, let me show you first what this actually is. Price earning ratio is based on average inflation adjusted earning from the previous 10 years known as cycle. Ez az indikátor, ez olyan, mint a Bitcoinnál az RSI, ami az adott helyzetben mondja meg, hogy most túlértékelt, vagy pedig alulértékelt az a coin. Ugyanúgy, mintha itt megnézzük, itt a Bitcoin chartjánál ez a RSI indikátor, és akkor ez ugyanúgy ezeknek a Bitcoin gyártyáknak a pillanatnyi helyzetét mondja meg, hogy az éppen mennyi. Na most akkor ugyanúgy, itt ennél az indikátornál, az S&P 500-nál van egy ilyen Shiller PE indikátor, ami ugyanúgy megmondja, hogy az adott helyzetben az S&P 500-as részvény az most túlértékelt, vagy esetenként alulértékelt. Cyclic adjustment PE ratio, CA PE ratio, Shiller PE ratio, or PE10. So in another word, the Shiller PE ratio gives investor a read on whether the stock market has És ugye ez az indikátor az alapján dolgozik, hogy visszanézi az utóbbi 10 évet, hogy mennyi volt az inflációs ráta, és úgy rajzolja a grafikont. represented by the S&P 500 is overvalued or undervalued. The higher the Shiller PE ratio, the more overvalued a market, or the lower Tehát minél magasabb ez az indikátor, annál jobban mutatja, hogy túl van értékelve a piac, minél alacsonyabb, és akkor az pedig azt jelenti pont ellentétesen, hogy annál jobban alulértékelt a piac. the Shiller PE ratio undervalues the market. So now, what can we get from this Shiller PE ratio for S&P 500? Whenever we have seen this Shiller PE ratio above 35 to 40, guys, that has indicated a big warning signal because this Amikor ez az indikátor, ez a Shiller PE eléri a 40-et, vagy átlépi, akkor az egy nagyon nagy veszélyjelzés, has happened only once when we had this dot-com bubble in 1999 or 2000. Egyetlen egyszer érte el ezt a magasságot, amikor volt ez a dotcom lufi, ami kidurrant 99 és 2000-ben, és utána iszonyú visszaesés történt. És már abban a magasságokban vagyunk, megint jelenleg az S&P 500-zal. After that, we saw S&P 500 drop almost like 51%. Amikor ezt elértük, 51%, boom. So that's why the Shiller PE ratio was almost at around 41, and now we are hovering around this 36. So this means, according to this Shiller PE ratio, you can see the market is overvalued. So És ez mutatja, hogy a piac az túl van értékelve. when is it going to be undervalued? When this Shiller PE ratio again starts appearing at an average area which is going to be between 15 to 20. So that Várható, hogy visszamegy egy átlagos értékre, ez az indikátor 15 és 20 közé. That's why if we look at this Shiller PE ratio, right, between 15 to 20, you can see we could be still very much overvalued. So that's why I want Hogyha lemegyünk ide, ehhez az értékhez, akkor pedig nagyon alulértékelt lesz a piac.
You guys should be very careful at this current stage. And if Tehát ebben a magasságon nagyon-nagyon óvatosnak kell lennünk és figyelnünk kell. traditional market is going to see this retracement and it's also pointing out this bottom might not be in yet, then És ezzel bizonyította azt, hogy még nincs meg az alj. Tehát még ott ha még visszaesés jön, akkor itt is szépen az S&P fog jönni lefele jócskán. whether we like it or not, this will definitely pull the price of Bitcoin up. És itt van a lényeg, hogy azért készítette ezt a másik grafikon elemzést, vagy most magyarázatot, mert hogyha az S&P 500 elkezd csökkenni, akkor ha tetszik, ha nem, az kihatással van a bitcoinnak az árfolyamára is, és azért bitcoinnak az árfolyama is csökkenni fog. Also lower. So these are some of the quick update that I wanted to share with you in today's video. If you enjoyed my work, then do hit the like button, and also for those individuals watching this for the first time, hit that subscribe button and the bell. Hát végül is ennyi volt a lényeg, tehát a hagyományos piaci mozgásokkal is összehasonlította a bitcoin, mert ugye gyakorlatilag együtt mozognak, és ott is az várható az előrejelzések alapján, hogy valamiféle korrekció vagy összeomlás lesz, és ez a bitcoint is sajnos lejjebb fogja húzni. Ez is egy alátámasztás arra, hogy itt a 200-as mozgót valószínűleg megérítjük, jelenleg $22,000 áll. Hogy így lesz-e, azt nem tudjuk. De én azt mondom, hogy ha 22-ön veszel, szuper, ha 25-en szuper, ha most 29-en szuper, 30-on szuper, 35, 40, 50-en, én azt mondom, 50-ig teljesen jó, hogyha veszel. Nyilván, hogy minél olcsóbban veszel, annál jobb, de a 70-hez képest mindenképpen pozitívan jössz ki, aki mondjuk akkor száll 50 vagy 100 között, de 100, már előre gondolok, tehát 50 vagy 70 között. Úgyhogy ez a videó ez ennyi volt. Grafikon elemzős videókat amúgy nagyon szeretem, nagyon jó, követek több elemzőt is, és amikor ilyen érdekes dolgokat találok, akkor azt szerintem meg fogom csinálni a jövőben is. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek a videót, remélem hasznosnak találtad, és találkozunk legközelebb. Sziasztok!